Napjainkban egyre fontosabbá válik környezetünk megóvása, ezen belül a fogyasztásból származó hulladékok megfelelő újrahasznosítása, illetve a különböző fajtájú hulladékok elkülönítése. Jelenleg számos hulladékszeparálási technológia létezik, többségük nagy hatékonysággal működik. A szelektív hulladékgyűjtés lényege, hogy a háztartásokban felhalmozódó szemétből elkülönülnek a veszélyes anyagok az újrahasznosítható hulladékoktól. Magyarországon évente mintegy 70 millió tonna hulladék keletkezik. Ennek egy része, összesen 4,5 millió tonna települési szilárd hulladék. Ez a mennyiség a gazdaság fejlődésével párhuzamosan évente 2-3%-kal nő. Az utóbbi 20 évben a Magyarországon termelt szemét tömege körülbelül 170 000 tonnával, vagyis 12-15%-kal nőtt. Ennek térfogata mintegy 3 millió köbméter, vagyis mintegy 70%-kal emelkedett a 70-es évekhez képest. A keletkező úgynevezett kommunális hulladék jelentős hányadában tartalmaz olyan anyagokat, melyek szakszerű feldolgozással, komposztálással újrahasznosíthatóak lennének. Ezáltal a lerakandó hulladék mennyisége, továbbá a hulladék másodnyersanyagként való hasznosítása iparágat teremthet, illetve munkahelyeket biztosíthat. Országunk lakosságának nagy döntő többsége panelházakban lakik. Életszínvonalukat egyértelműen meghatározza a helyileg kialakított szolgáltatások köre, a távfűtéstől egészen az épületfenntartásig. Ide tartoznak a kialakult hulladékgyűjtési szokások is, melyek kijelenthetjük, talán már nem felelnek meg az elvárt környezetvédelmi igényeknek. Ezen a problémán segítenek a szolgáltatók utóválogató munkálatai. A közterületeken elhelyezett szelektív hulladékgyűjtő szigetek csak részleges megoldást jelenthetnek. Ezek kapacitása a fogyasztási mutatók emelkedésével viszont nem minden esetben tudja követni az elvárt igényeket. A következő technológia ezekre a problémákra tud megoldást adni. A kialakított rendszer illeszkedik a panelházakban már megszokott hulladékgyűjtőkhöz, oly módon, hogy ezekkel az eszközökkel kibővítve működik. Hogyan is épül fel a rendszer? Két fő egységet különböztetünk meg. Az egyik a szintenként megtalálható hulladékledobó, a másik a hulladéktárolóban működő szeparáló. Az elv egyszerűen megfogalmazható. A hulladékledobó helységben az eszköz használója kiválasztja, milyen típusú hulladékot szeretne kidobni. Az eltávolított anyagok a szeparátor segítségével a megfelelő helyre kerülnek. A hulladékledobó és a szeparátor között az információt elektromos rendszerek segítségével üzemeltetjük. A teljes rendszer ezáltal a már kiépített ledobó csőhálózat felhasználásával hatékonyan működik. A ledobóban a felhasználó az elektromos kapcsolótábla segítségével kiválasztja azt a hulladéktípust, amely megfelel az éppen eltávolítandó anyag szerkezetének. A nyomógomb aktiválja az alsó szeparátort, így a hulladék a megfelelő helyre jut. A választás egyszerű és egyértelmű. A szeparáló 4 hulladéktípus eltávolítására képes. Ezek sorrendben a háztartási vegyes, műanyag, papír és üvegalapanyagú hulladékok. A kialakult rendszerben 2 funkció üzemel: a vegyes háztartási, valamint az újrahasznosítható jellegű hulladékokat elkülönítő berendezés. A vegyes hulladékok közé soroljuk az ételmaradékot, a háztartási hulladékot,
az egyéb szerves és szervetlen hulladékot, valamint a tisztítószeres flakonokat. Az újrahasznosítható hulladékok közé soroljuk az ásványvizes és üdítős palack, teljes és üdítős italos dobozokat, sörös és üdítős alumínium dobozokat. Az információs tábla segítségével besoroljuk a hulladéktípust, választunk, majd ürítünk. Az ürítés a ledobóaknak kinyitásával történik, ide helyezzük az előzetesen már szétválogatott szemetet. A műanyag hulladékokat célszerű a gazdaságos helykihasználás miatt laposra taposni. A ledobóaknak bezárásával a hulladék már a megfelelő helyre kerülhet. A végeztető műveletekről az eszköz üzemeltetőit folyamatosan tájékoztatják a visszajelző információs lámpák. Ezek egyértelműen jelzik a felhasználónak a ledobó állapotát. A készenlétet a rendszer foglalt, működő szeparáló. A rendszer szerviz alatt. A szeparátor hatékonyságát nagyban befolyásolja, hogy a felhasználók milyen módon használják a rendszert. A hatékonyság növelése elérhető, amennyiben a lakókat érdekeltté tesszük a rendszer működésében. A rendszer felépítése egyszerű. A kialakításnál fontos szempont volt, hogy minél kisebb legyen a meghibásodás lehetősége. Ipari jellegű kapcsolókból, relékből, vezérlő szerkezetekből épült fel. A helyes működés elengedhetetlen feltétele a ledobó rendszer karbantartása, üzemeltetése, amely ugyancsak megoldandó feladatok közé tartozik. Amennyiben a rendszer meghibásodik, úgy az eredeti megszokott módon működik a ledobó rendszer. A kezdetek. 2 évvel ezelőtt panelházi lakóként szembesültem azzal a problémával, hogy milyen körülményes is a szelektív hulladékgyűjtés a lakótelepeken. A műanyag flakonokat gondosan elkülönítettük a háztartási hulladéktól, de egyre több és nagyobb mennyiségű szemét jött össze, amelynek lehordása a hulladékgyűjtő szigetekhez nem volt egyszerű feladat. Hatalmas szatyrokkal felpakolva indultunk el ilyenkor. Ekkor jutott eszembe az az egyszerű megoldás, hogy olyan rendszert kellene alkotni, ahol a megszokott technológiát használom fel. Úgy terveztem, hogy mindenki számára egyszerűen kezelhető legyen, kortól nemtől függetlenül a rendszer. Alacsony előállítási és üzemeltetési költségen működjön és illeszkedjen a megszokott hulladék eltávolítási szokásokhoz. Célom ennek a technológiának az elterjesztése, a szelektív hulladékgyűjtés népszerűsítése, továbbá hatékonyságának növelése. Ezúton szeretném megköszönni mindazoknak a személyeknek a kitartó munkáját, akik segítségével eljutottunk a mára már működő úgynevezett demóház kialakításáig. Ez a projekt egy olyan próbaüzem, amely választ ad az új technológiával kapcsolatban felmerülő kérdésekre. És hogy mi lesz a következő lépés? Remélem a felmerülő kérdőjelekből előbb-utóbb megoldott tényszerű mondatok lesznek. Mert együttműködésével, ötleteivel, jó tanácsaival ön is segítheti munkánkat, tisztelt felhasználó!